A vírusveszély miatt az ősszel is elmaradtak a már hagyománynak számító közösségépítő programok a talában. A településvezetés azonban nem adta fel, megkeresték a módját annak, miként mozgathatják meg a falu lakóit a karácsonyi készülődés időszakában. Az IKST szervezésében, Königné Nagy Magdolna vezetésével elindítottunk egy élő adventi naptár programot, ami igazából arról szólt, hogy ugye az advent 24 napból áll, 24 sorszám volt, és ebből ugye mindenki, aki jelentkezett erre, ott mindenkinek kisorsoltunk egy számot, és arra a napra őneki fel kellett készíteni, fel kellett díszíteni a házán lévő ablakot, ki kellett világítani. Aztán voltak ehhez vadászaink, tehát akik ezeket az ablakokat vadázták, minden este 5 órától 7 óráig voltak ezek az ablakok kivilágítva, és mindenki nagy lelkesedéssel kereste ezeket az ablakokat. És aztán 24-én, az utolsó napon az IKST udvarán azok a vadászok, akik sok-sok ablakot összegyűjtöttek, azok egy kis csomagot kaptak emlékképpen. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagy sikere volt, nagyon élvezték a gyerekek is, és hát úgy láttuk, hogy a felnőttek is nagyon nagy lelkesedéssel vetették bele magukat. Az ajándékozási kedv is példaértékű volt a faluban. Az önkormányzat ugyanis adománygyűjtés szervezett rászoruló és több gyermekes családoknak, valamint egyedül élő idős emberek részére. November közepén írta ki az Együttatal a Jövőért Egyesület az adománygyűjtési jótékonysági szervezést. Egy hónapig gyűjtöttünk tartós élelmiszereket, nagyon-nagyon-nagyon sok összejött. Gyakorlatilag 57 csomagot tudtunk összeállítani, ami azt jelenti, hogy 57 családnak tudtuk szebbé tenni a karácsonyát. Nagyon-nagyon sok ember vett ebben részt, és hát a kiosztásban is nagyon-nagyon sokan segítettek. Ennek is azt gondolom, hogy egy pozitív visszhangja volt, nagyon-nagyon sokan megköszönték. Nem volt igazából olyan család, aki valami oknál fogva ne fogadta volna el. Nagyon-nagyon sok liszt, cukor, rengeteg csokoládé, étolaj. Tehát azt gondolom, hogy tényleg a tartós élelmiszerek voltak azok a fontos dolgok, és ebből nagyon-nagyon sok összejött. A település 2021-ben is szépülni, valamint épülni fog, ígéri Orosvári Nébosz Tünde polgármester. A Magyar Falu programban a tavalyi év folyamán megnyertünk egy játszótér pályázatot, aminek a kivitelezése novemberben már elkezdődött, de a folyamatos munka az még mindig tart, hiszen a játszótérből családi parkot szeretnénk majd létrehozni. Úgyhogy erre 1,2 hektár áll a rendelkezésünkre. Reméljük mindenféleképpen, hogy még az idei év folyamán ebből egy igazi kis klassz park lesz, úgyhogy ezt mindenféleképpen folytatjuk. A település fásítási programban is tavaly részt vettünk, 27 fát nyertünk, ezek tavaszi ültetésre, és ezek is hát a márciusi időszakban valószínű, hogy érkezni fognak, úgyhogy ez is egy nagyon fontos dolog lesz majd számunkra, hogy ezeket a fákat is elültessük. És hát nagyon-nagyon fontos dolog lenne még az önkormányzat épületének a felújítása, hiszen a tetőszerkezet, illetve az alapok leáznak, feláznak, és a falak is gyakorlatilag nagyon-nagyon rossz állapotban vannak, úgyhogy mindenféleképpen erre pályázunk kell az idei év folyamán, és ezt meg is fogjuk tenni. A tervek között szerepel a járdák, buszmegállók, közterületi padok és az önkormányzati utak felújítása is. Ösztönözni szeretnék továbbá a gyermekvállalási kedvet, hogy minél több kispolgárt üdvözölhessenek a faluban. Ez szolgálja a Vándorbölcső program, és kibővítik a babaszületési támogatást. Ajándék annak a családnak, akit megtisztelünk azzal, hogy bevonjuk egy ilyen közösségbe, és nekünk is ajándék, hogy ők is részt vesznek ebben. A Vándorbölcsőt a Szekszárdi Kolpingiskola igazgatója faragtatta nekünk, készítették. Borzasztóan örültünk neki, hogy elvállalták ezt a feladatot. A bölcsőnek a lényege szintén a közösség összetartása, és a bölcsőhöz tartozik egy bölcső napló is, amiben a babának az adatait vesszük fel, illetve készítünk egy képet róla, amint a bölcsőben van, és ez is a naplónak a melléklete lesz. Ez a bölcső 2 hónapig van egy családnál, és aztán tovább vándorol gyakorlatilag a következő babás családhoz.
Egy új élet megszületését pedig babazászlóval jelzik a település központjában. Ennek a lényege igazából az, hogy akkor, amikor egy családhoz baba érkezik, baba születik, akkor szólnak a szülők, hogy megszületett a kispolgár, és akkor a falu főterén, a templom mellett mi kirakunk a gyermek nemének megfelelő rózsaszín vagy kék babazászlót. Ez a babazászló egy hónapig leng a főtéren. Gyakorlatilag ezzel szeretnénk köszönteni majd a hazaérkező kispolgárt, és hát a családot is természetesen. A polgármester azt mondja, az önkormányzati munkát összefogással és maximális erőbedobással folytatja a képviselőtestület. Az új évre mindenféleképpen folytatólagosan ugyanezt a munkát kérem és várom el azoktól, akik eddig is nagyon nagy segítségemre voltak. Az új évi köszöntőmben én megköszöntem minden olyan dolgozónak, akik velem együtt dolgoztak, az önkormányzati dolgozóknak, az egészségügyi dolgozóknak, az óvodai dolgozóknak, a hivatal és a közfoglalkoztatottaknak természetesen. Mindenkinek nagyon nagy része volt abban, hogy azokat a munkákat, amiket meg tudtunk csinálni, elkészültek. Folytatjuk ugyanezzel az erőbedobással. Én azt gondolom, hogy ez a kis atalai falu, ez a kis ékszerdoboz, ez folyamatosan szépüljön és épüljön.